Sziasztok, hello mindenkinek, én Szenna vagyok, és ez itt a ki tudja, hogy hányadik Retrács magazin. Ki számolja, mondjuk most simán megnézhettem volna, de nincs hozzá kedvem. Na, egyből be is ugrok az egésznek a közepébe, úgy ahogy van. Először is itt a gyűjteményem, erről majd lesz szó a videó közben, viszont összeírtam jó pár témát, megint lapról lesek úgymond. Memóriám is véges, na. Meg amúgy is 11,5 téma van, hagyjuk, hogy miért fél, de 11,5. Szóval, de először is, na, nem csúnya kis gyűjtemény. Az első, most amikor felveszem a videót, akkor már pontos dátumot nézek, oké. 20 óra 54 perc van, imolai időmérő napján, nem tudom hányadika van, meg se fogom nézni, tök mindegy, 20 óra 54 van most, ebben a pillanatban. Tehát a futamnak még nem tudom mi a végeredménye, és nem tudom, hogy a videót sikerül előbb megvágnom, mint a futam, hogy lemenjen, remélem igen. Na, szóval az első, hogy hát Tsunoda elég nagyot bukott, őszinte leszek, az időmérő elejéről lemaradtam. És pont akkor kapcsoltam be, amikor látszott, hogy Tsunoda autója ott van a falban, mondom, vagy hát gumifalnál mondom, mi történt, biztos csak kicsúszott, vagy lekocolt a falat, vagy hasonlókat csinált. Egy ilyen 5-6 perc múlva látom a visszajátszást, és Jézusom, érdekes baleset volt, érdekes és nagy baleset ahhoz képest. Én nem számítottam arra, hogy ekkorát fog bukni Tsunoda, bukott. A második úgymond téma, de ez szintén ehhez tartozik, tehát az imolai időmérő, Colapinto. Sokat hibázott, ugye ez az első hétvégéje idén, voltak azért kisebb hibái, utána egy nagyobb is, sajnáltam nagyon, mert én nagyon szeretem, viszont emlékeztek az előző videóban, 2 hónapja volt, mert én ugye fél évente egyszer, ha csinálok videót, ugye elmondtam, hogy valószínűleg egy Duhan Colapinto csere lesz, és lett. Igazán lett, mert lett. És abban is igazán volt, hogy Duhan borzalmas teljesítményt fog nyújtani, bőven elmaradva Gasly-tól, bejött. Ja, hát Colapinto ugye hibázott, de így is Q2-ben, tehát legalább addig eljutott. És hát úgy nem jutott el odáig, de mégis. Na, a következő a Ferrari, szintén még így az időmérővel kapcsolatban. Te hogy Jézusom! Hát én most nem lennék a Maranello-iak helyében egyáltalán, mert ez a szezon eddig nem úgy jött össze, ahogy akarták. Volt szó arról, hogy jön Hamilton, 8. VB cím, Leclerc-Hamilton harca VB-ért. Könyörgöm, hol vannak? Williams-szel harcolnak 6.-7. helyekért. És ez kicsit kiborító számomra legalábbis, mert nem tudom, hogy lehet valamit ennyire mellélőni. Főleg úgy, hogy tavaly így USA nagydíj környékén arról volt szó, hogy még lehet konstruktőri világban a Ferrari. Majdnem az lett. Most hol vannak tényleg? Süllyesztő, vagy nem tudom, elmentek teljesen másik irányba, én nem tudom. De sok a hiba, az észrevehető, hogy sok a hiba, és nem a versenyzői hiba, bár egy-kettő olyan is van. Itt a csapatnak valami nem jó, és én nagyon érzem újra ezt a 2020-as dolgot, hogy nagyon nem jön össze, szenvedve se, hiába, hát akkor még Vettel és Leclerc, de hogy hiába ad most Leclerc meg Hamilton ki az autóból, egyszerűen nem megy több. Borzasztó, de nem akarom most leszólni a Ferrari fanokat, én is szeretem a Ferrarit, de ez eddig szinte nulla, legalábbis az elváráshoz képest kevesebb, mint nulla. Akkor a negyedik téma, a harc a VB címért. Egy 3,5 emberes show, de inkább legyen csak 3 plusz 1. Jó, kicsit kibővítve, Piastri, Norris, Verstappen, talán Russell. Russellt miért vettem bele, jogos lenne a kérdés. Ha akartud, ha hibázik az első kettő, gondolok itt akár Norrisra, Piastrira vagy Verstappenre, mármint úgy első kettő, hogy futamon mondjuk általában ők vannak úgy az első kettő környékén, ő oda tud férni dobogóra, vagy akár egy jobb stratégiával, vagy akár simán jobban. Jó, Ausztráliában Piastri hiba miatt, Miamiban Verstappen, vagy hát jó, akkor stratégia miatt, igen, ez így van. De élni kell a lehetőséggel, előtte akkor is ott kell lenni 4.-5. hely környékén. Mint tavaly Ausztriában, ő nyert. Tehát nyert, pedig harmadik volt szinte egész futamon, vagy hát futam nagy részén. És nyert. Úgyhogy szerintem még Russell is
ha úgy van, beleszólhat, főleg úgy, hogy a Mercedes azért nem gyenge az utóbbi évekhez képest, 22 eleje óta. Hát Verstappen nagy visszaesésen van túl, főleg a tavalyi évhez képest, meg úgy unblock 21 óta visszaesésen van túl, de idén, tehát eddig nem látszódott, illetve tavaly, de idén főleg vissza van esve. Például Bahreinben is eléggé szenvedtek, Miamiban is eléggé nem úgy jöttek ki a dolgok, ahogy ők azt akarták, első helyről 4. hely ugye. Bár azért azt hozzá kell tennem, hogy időmérőn az első 3-ban ott van. Imonában mi lesz? Ez egy nagyon jó kérdés. Ugye a Weber Gáborék is felhozták, a második leghosszabb egyenes. Van a célegyenes, ugye a második leghosszabb egyenes a naptárban. Én nem mondom, lehet ott, hogy Verstappen is tud előzni, de szerintem inkább őt fogják előzni, mint ő mást. Gondolok itt arra, hogy Russell vagy Norris simán elmehet, de én még egy-két kisebb versenyzőt sem zárok ki, viszont a Red Bullnak még egész tűrhető a tempója, biztos, hogy fognak még jobban visszaesni, legalábbis ez az én tippem. De szerintem lesz itt visszaesés még bőven a Red Bulltól, és most nem azért, mert nem szurkolok nekik, de tavalyhoz képest ezt tartom reálisnak. Na, hogy Norris vagy Piastri? Ja, egyébként ilyen pillanatban azt mondom, hogy Piastri megnyerheti a VB-t. Tudom, hogy mit mondtam a 2 hónappal ezelőtti videóban, hogy ez Hamilton vagy Norris közt fog eldőlni. Hiba volt. Nagyon nagy hiba volt, Ferrari sehol. Szóval Norris vagy Piastri, én mondám simán, hogy Norris, akár egyből rávágnám, hogy Norris, de nagyon sokat hibázik, ami hát nem előnyös. Tehát amikor teljesíteni kell, akkor nem megy nyomás alatt. Most az időmérőn is egész jól ment végig, szinte végig. Q3-ban, amikor a Piastri tovább javított, és Verstappen is javított, de Verstappen ugye nem tudta előzni Piastrit, akkor is hát ahol Leclerc annó eldobta, ott hibázott, előtte is, úgyhogy ha úgy van, akkor Norris nem tud. Volt már rá például, hogy tudott, de most nem. Most nagyon nem. És akkor marad egy Piastrink. Vannak hibái, mint az ausztrál nagydíjas, bár ott azért elég, sőt szerintem mindenki hibázott, tehát nem is elég sok versenyző. Talán Russell, akit ki tudnék emelni, hogy nem hibázott, meg Hülkenberg talán. De igen, Piastrinak például a Miamiban is volt a sprintfutam alatt, amikor elkezdett esni, egy kisebb hibája, igen, ezt is aláírom, vannak hibái, de sokkal összeszedettebb, mint Norris, és neki ez a 3. szezonja, míg Norris 19 óta a mezőny tagja. Nagy különbség, és ugye a kor is azért eléggé különböző. Úgyhogy Piastri szerintem esélyes erre az évre, aztán majd meglátjuk, mi lesz. Na, a következő téma, ezen igazából csak átugrok, meg bevágom az előzetest, ha nem felejtem el, de nem fogom. Az F1 film 2025. június 27-én jön, ezt már régóta lehet tudni, de megjelent a legújabb trailer, ha ez nevezhető trailernek, de nem mondom azt, hogy többet megtudtunk, mert nem igazán, de vannak benne kulcspillanatok, viszont nem fogom kielemezni a trailert, simán ide bevágom most, vagy hát mostanában. Igazából ennyit szerettem volna erről mondani. So you like straight talk? Straight as an arrow, no sugar. Why are you here, Sonny? When you look in the mirror, you see this rough and tumble, old school cowboy. Doesn't take orders, goes his own way, huh? A lone wolf. Well, I've news for you. Formula One is a team sport. It always was. Listen, let's get this straight. We all lose our jobs if you can't pull off a miracle. No pressure. None. The only question here is, why did Sonny Hayes come back to F1? I think it's really wonderful that Apex are giving second chances to the elderly.
That's all right. You're just worried I'm quicker than you. You're making a mistake, thinking that I'm just gonna be some grateful kid who'll bend the knee to an old-timer. I never should have pulled you into this. Down the inside, contact! That's the other driver. You say he was old, he not that old. That's a handsome man right there. What's he doing? Plan C, be ready. Just gotta hope for some lucky breaks. Hope it's not a strategy. Anything else, Professor? Drive fast. Ever seen a miracle? Not yet. How do you think I'd feel if you die on the track? 3 laps. 3 laps is a lifetime. És a következő témakör a 2026-os mezőny. Na, külön papíron már ez is megvan, viszont hogy én kiket tippelek. Gyors átugrok rajta, egy-két magyarázat lesz hozzá talán, de egyébként a lényeg lesz. Szóval McLaren, Piastri, Norris várható, és azért mondom nyilván Piastrit előrébb, mert szerintem ő lesz a világbajnok. Mert valljuk be, most van erre esély. És ha azt nézzük, ha Ausztráliában nincs az a hiba, persze sportban nincsen ha, de ha nincs az a hiba, akkor most még simábban vezeti a VB-t. Úgyhogy igen, Piastri azért tud, bőven tud, mindent is tud. Úgyhogy Piastri, Norris. A Mercedes, és tavalyi konstruktőri szerint megyek, nem. Szóval mostani állás szerint megyek, akartam mondani. Na a Mercedes marad Russell, Antonelli, több mint valószínű, sőt egyértelmű. Igaz, hogy még egyiknek sincs szerződése, és Antonellit hívja, vagy hívta a Cadillac. Antonellit nem fogja Wolff elengedni, ne is engedje. Russell meg hova menne? Tehát oké, elvileg a Red Bull-lal beszélget, meg igazából vannak még üres helyek, nem ezt mondom, de neki nem lenne jobb opció, mint a Mercedes. Tehát a Red Bullnál is most egyébként is előrébb van a Mercedes, lesz is, úgyhogy maximum még csak így esetleg, de tudom, hogy erre nincs esély, ugye az Alpine Mercedes motoros lesz, és akkor úgymond családon belül marad, de erre egyáltalán nem látok esélyt, ez csak így ha elmegy, de nem fog. A Red Bull, Verstappen és Tsunoda. Verstappen, oké, jönnek a pletykák, hogy Mercedes, Aston Martin, még a Ferrarit is szóba hozzák, maradni fog szerintem, aztán lehet ez lesz a legnagyobb hülyeség, amit tippelek, I don't know. Tsunoda meg, oké, most is hibázott, és Jeddában is oda törte, és csak 2 pontszerzése van, bár sokkal több futama sem, 4 futama van talán, vagy 5, nem tudom, mind a Red Bull-lal, tehát a vízzel nem számít. Nem tudom, szerintem marad. A Ferrari ugye Leclerc, Hamilton, de az várható is, mert úgy van, hát a szerződésük egyébként is tovább szól, meg most nincs aki beleszóljon abba, hogy hát én jövök a nem tudom kinek a helyére, mert megvan ez a csapat így. A Williams ugye Albon, Sainz, most nagyon előre lépett a Williams, nagyon jó a pilótapárosuk is, és abban igazam lett, hogy szerintem Albon meg fogja verni Sainzt. Sokak szerint ez ilyen kínos vagy gáz dolog, hogy az Albon előrébb van. Szerintem csak felnőtt arra a szintre Albon, és Sainznak azért még be kell szokni ebbe az autóba, de jó, az szép volt, amit Sainz csinált a Q2 végén, azt hiszem a Q2 végén. Csóri Ferrari kapták is, revanche! Hát a ház is marad, Ocon Berman, a medveember marad, a Bagetti is, úgyhogy ez megvan. Hát igazából az Aston Martin és Stroll, Alonso, tehát Stroll ahhoz képest, mármint a szokásoshoz képest nem rossz. Alonso meg igaz, hogy sokat, hát nem is ő hibázik, az autója gyenge igazából, de ő is ront.
tehát mint Ausztráliában, vagy éppen pehhes, mint Imolában. Hát az nagyon szép volt Lawsontól, köszönjük neki. Meg a kicsúszása a futamon Alonsónak, de arról ő tehetett, nem más. Alonsónak valószínűleg utolsó szezonja lesz. Na, a Visa Cash App Racing Bulls, tehát Visa. Szerintem megtartják Isaac Hadjart, egy év után nem fogják meneszteni, főleg úgy, hogy Q1-ben még nem esett ki, és azért néha-néha szerez 1-2 pontot, és az 1-2 pont is sokat számít a konstruktőriben. Itt a konstruktőri tabella, olvasd, fald, mindent csinálj vele, edd meg. A csapattársa viszont nem Liam Lawson lesz, szerintem Liam Lawsonnak az se biztos, hogy ez az év még meg lesz, tehát Red Bull, onnan kirúgták, Visa, vagy év közben, vagy év végén, de ki fogják rúgni. Borzalmas a csávó, és tényleg nem azért, mert nem bírom, de volt tőle egy pozitív pillanat is. Most néha eljut Q2-ig, azt a nagy dolog, de hát igen, egy Q2-t látok bele maximum, és ennyi a csávó. Tehát egy kuka. De nem, szóval nem, de ezt így nem mondom ki, mint pártatlan szurkoló tartalomgyártó. Nem vagyok pártatlan. Az Alpine maradna szerintem a mostani felállásban Gaslyval és Colapintóval. Colapintótól volt ez a hiba, és szerintem még lesz is, de ő vele ugyanazt tudom elmondani, mint Tsunodával, kapott egy lehetőséget, bizonyítani akar, túlnyomja. Oké, ezek tényleg hibák, és tényleg azért nem tesz jót, sem pénzügyileg, sem úgy a csapatnak az eredményesség alapján, de szerintem Colapinto majd valahogy be fog rázódni, és el fog érni jobb eredményeket, így is azért 14. vagy 15. helyről fog indulni, 15. helyről fog indulni a futamon. Még bármi lehet, persze mondom, ha ez a videó, mert ez a futam utánra lesz kész, akkor lehet, hogy utólag hülyeség ezt a videót akár megvágnom is, meg akármi, de én hülyeségem, jó? Hát Audi, Hülkenberg, Bortoleto, de ez hivatalos is, illetve hát amennyire hivatalos, legalábbis én hivatalosnak tudom, akkor mondjuk így, de nincs megerősítve még állítólag. De oké, Hülkenberg, Bortoleto. A Cadillac, Perez, őt szinte biztosra mondom, de ugyanakkor szerintem nem tudom, visszahoznák-e. Valószínűleg, hogy igen, de ezt biztosra még nem merném kimondani. És Colton Herta, aki mondta, hogy nem akar jönni a Forma 1-be, de szerintem ez ilyen kamuhír-szerűség. Mert Colton Hertának azért nagy előrelépés lenne, hiába az Amcsiknál az IndyCar az elsődleges. Szerintem talán Herta lehet ott. Ha nem Herta, akkor Mick Schumacher, Drugovic, Bottas vagy Zhou akár. De itt akárki lehet. Még Perez sem biztos, úgyhogy ezek csak ilyen vad tippek, vagyis hát az vad tipp igazából a Cadillac, de ja, itt van a szerintem levő mezőny. Nem muszáj velem egyetérteni, de jelenleg ez tűnik a legreálisabbnak. Na a következő a madridi Forma 1-es pálya, amit most itt be fogok vágni videó, és a hang alá lesz vágva, mármint a videó alá, amit elmondok én, mint vélemény a pályáról, úgyhogy ez nem ebben a pillanatban van felvéve, hanem amikor vágom a videót. Csak gondolom, ezt elmondom, mint plusz tény, hát ha hülyeséget mondok, vagy valamit úgy, ahogy nem kéne. Na, itt is van a madridi pálya. Tudtommal katalán nagy díjként néven fog szerepelni a naptárban. Az első két kanyar eléggé ilyen Jeddah-szerű, utána szinte egy ilyen kis nyújtottabb rész. Egész tűrhető, egy hosszú egyenessel, vagy tényleg elég hosszú, kicsit ilyen Vegas-os feeling, de egész tűrhető, egy egész jó kanyar. Na itt ez a rész elég trükkös, de nekem tetszik, sőt, nem csak hogy trükkös, elég merész is. Kíváncsi vagyok, hányan fogják, hát mondjuk úgy is falnak vágni az autót. Utána itt az alagúti rész egész technikásnak tűnik. Ami biztos, hogy sokszor kell majd a safety car, de ez már most szinte biztos, mert itt nehéz nem hibázni. Itt egy döntött kanyar. Mert itt egy egyenes rész.
Sok az egyenes, viszont sok a kanyar is. És a legtöbb kanyar nem ilyen sima kanyar, hogy ilyen elmész a másik oldalra, hanem azért van itt technika is bőven. Mint itt is látszik, tehát nem csak elfordulsz az egyik irányba, hanem szépen kerékvetően jó íven kell legyél. Itt előzni valószínűleg nem lesz túl könnyű, vagy ha igen, akkor legtöbb egyenesekben, de kanyaroknál nem hiszem, hogy meg érdemes próbálni, vagy csak nagyon kevés kanyarnál. Bár biztos van olyan kanyar, ami előzési pontként van kitalálva, de hát itt például nem hiszem, hogy lenne, aki bedobja, vagy hasonlók, úgyhogy inkább maradjunk az egyeneseknél szerintem, és ez lenne a madridi pálya. A következő, a 8. úgymond pontja ennek a videónak. Érkezhetnek rá még pályák jövőre, tehát 26-ra. Igazából a portimaói, vagy hát portugál, meg a táj pálya elvileg tervben van, de ugye a tájok már nagyon régóta akarják, vagy táj vagy tájok, tök mindegy. Tájföld már régóta akar Forma 1-es futamot, Covid előtt úgy is volt, hogy talán lesz is, hát nem lett. Úgyhogy szerintem ezt így húzzák kicsit, aztán lesz amikor lesz, talán 26-ra talán lesz. Hát Portimao igazából nagyon jó kérdés. Én visszahoznám személy szerint, de nem látok rá reális esélyt, hogy a Forma 1-be visszakerüljön. Meg a... Hockenheim is szóba jött, de szerintem azt se fogják visszahozni. Nagyon szerettem azt a pályát, még a felújított verzióját is, vagy megújított verzióját is, de sajnos nincs hely a Forma 1-ben, pedig én imádtam tényleg a német pályát, mármint a Hockenheimit. Tetszene, de nem fogják visszahozni, az a baj. Na, és a 2026-os így egyebek, szabályváltozások, amikről én még semmit nem olvastam, bűnös vagyok, tudom, ennyi, tanultam volna, meg videó előtt mondjuk át kellett volna tanulmányoznom a szöveget, amit megírtam magamnak, ami itt is van, nem, nyilván nem írtam szöveget, előre, csak vázlatpontokat, de előre szöveg nincs. Igazából az autók kinézete az egyetlen dolog szinte, amit tudok, itt van, vagy hát bevágok képet, de itt van. Szóval a 26-os autók, borzasztó. De az állítható hátsó szárnyas dolgot, azt tudom, elvileg mindig nyitva lehet a DRS, és van első szárnyra DRS, vagy állítható első szárny, vagy nem tudom, és az úgy funkcionál, mint a mostani DRS, tehát meg akkor lehet használni, hogyha egy másodpercen belül vagy, pálya valamelyik pontján, vagy nem tudom, meg azt sem tudom, hogy ami mostani DRS, tehát ami elvileg bármikor nyitva lehet, ami azért durva egy kanyarban. Jó, szóval hogy azt, hogy akarják megoldani, tehát hogy milyen gyakran lehet nyitni, mennyi ideig, vagy ez úgy lenne, mint a Formula-ben mondjuk zárták a mód, hogy így mondjuk 8 percen keresztül tudod használni, vagy nem tudom, az a baj, ha itt lenne ilyen szabály, hogy mondjuk maximum 8 percen belül tudod használni, vagy 8 percig, akkor matekozni is kéne, az pedig az FIA-nak nem erőssége, na mindegy. Hát a magyar nagydíj, ugye elkezdték, még annó, hát egy ilyen... Jó, nem tudom, hogy mikor az a baj, hiába mondanék számokat, nem tudom mikor elkezdték a felújítást, és most így néz ki. Egész jó, látható a fejlődés, enyhén szólva. Tehát igen, megújul a magyar nagydíj végre, jaj. És a következő utolsó téma, meg a feledik majd a végén, a Forma 2-es mezőny. Hogy onnan kijuthat fel, mármint hogy tudom, hogy elmondtam ott, mármint itt a papír, tehát azért mutatok oda. Szóval elmondtam, hogy kik szerintem a lehetséges feljutók, de azért nézzük meg, hogy is állunk. A kiöregedett Richard Verschoor 53 ponttal vezet, nem gondoltam volna, hogy ilyen jó lesz. 42 pont, inkább mondom a pontszámokat, szóval itt 4 versenyző van, 4, nem, mi?
4 versenyző van 3 ponton belül, Fornaroli 42, Marty 41, Browning 40, Dunn 39 pont. Tehát 3 pont, 4 versenyző. Vagy hát úgy nem jó, tök mindegy. Matek nem az erősségem. Ja igen, az első 5-öst elmondtam. Aztán akiktől többet vártam és sehol nincsenek. Tehát ez volt az első 5. 7. Lindblad 32 ponttal. Hát így nem lesz neki Forma 1. Jelenállás szerint. 9. akit VB címre tippeltem még Lindbladon kívül, Beganovic 12 ponttal. 10. Mini szintén 12 ponttal. 11. Dirksen 11 ponttal. És 13. Goethe 6 ponttal. Hát ettől az 5 versenyzőtől, majd akiket utoljára mondtam 5, sokkal többet vártam. Főleg Dirksentől tavalyi szezon után. És igaz, hogy gyengén kezdett ahhoz képest. Majd hogy tavaly kezdett gyengén, aztán milyen jó lett. Léci legyen most is ez. Én nagyon szeretném. Meglátjuk mi lesz. És akkor a feledik téma még, hogy igazából durva, hogy a Campos vezeti a Forma 2-es csapat VB-t, nem Prema, nem Univirtuosi, nem Dance, nem is ART, Campos. Mondjuk nem szokott olyan rossz lenni most ebbe a Campos, de én emlékszem, amikor még Aitken, meg Samaya voltak ott, és az ami borzasztó rossz csapat volt. És a Trident az utolsó, ez már szinte szokásos. Ja, de hát még eszembe jutott egyébként, hogy hát a modellek. Na, ezt kérem szépen. 2024-es Lego Mercedes. Olyan jól néz ki, hogy ezt elmondani nem lehet. Legalábbis én imádom. Nagyon jó kis Mercedes, 2024-es Lego. Igen, én azt mondom megérte. Nagyon, tényleg. Az a baj, az évszámokat sok modellnél nem tudom, így lehet, hogy jobb lenne, ha nem mondanám. De itt az egyáltalán nem sikeres, de jónak várt Pacific, akiktől tényleg nagyon sokat vártak. Egyébként ez Gachot, mármint akiről modell van, és nem káromkodtam, ez egy versenyző volt. Hát a Pacific ennyi szóval a Forma 1-ben nem volt sikeres. Na, itt a Fangio féle Maserati. Itt van rajta, itt van rajta például hiba, meg még egy-két helyen. Így vettem. Örültem neki nagyon, hogy el volt hibákkal, de legalább a kereke mozgatható, micsoda pozitívumok. Igen, tehát ez így a nagy Maserati. Na, 2023-as Lego McLaren. Igen, minden is jöhet, ami Forma 1, akár Lego, akármi, tehát nekem, ezen nem újjon. Igen, a kicsi beszédhibám miatt ne harri, bár gondolom az eddigi 10 akárhány része alatt feltűnt, hogy van. Na, ennek még az évszámát is tudom legalább. 2016-os Nico Rosberg, azt hiszem, hogy Burago. Igen, Buragós, 1.43-as, 16-os Rosberg. Ahhoz képest, hogy Burago amúgy nem rossz, de enyhén szólva van jobb, mint a Burago. Enyhén szólva, mert a Burago az inkább az ilyen, most bocsánat, hogy ezt mondom, de azoknak való, akik játszanak velem, akik gyűjtik, vagy vigyáznak rá, stb. De hát akkor már Burago, Piastri, Oscar Piastri, McLaren, ugye a brit nagydíjas speciális festéssel 23-as, 2023-ból, amikor majdnem megszerezte első dobogóját, de mégsem. Szép lett volna egyébként. Na itt sem tudom az évszámot, de François Sever autója. Ugye szerencsétlennek a balesete az hát nem volt túl kellemes, meg szép sem, de François Sever. Na itt a 75-ös osztrák nagydíjról Vittorio Brambillának az autója, az első és egyetlen futamgyőzelmével. Azért ez sem csúnya, mármint hogy
nekem tetszik ez a fajta autó, de tudom, hogy van, aki utálja, úgyhogy nem fogom azt mondani, hogy mindenkinek imádnia kell, mert egyértelműen nincs így. De én nagyon szeretem ezt a fajtát, tehát az ilyen 70-es évekbeli autók, Forma 1-ből imádom. Na ez az, ami szó szerint csak játék, mert nem modell, játék. Nem tudom, hogy Alesi vagy Berger, de Ferrari, mert a 27 az akár még Alboreto is lehetett, tehát igazából pontos évet kéne tudni ehhez, amit igen, nem tudok sajnos, de egyébként ahhoz képest, hogy ez ilyen kis játék, meg régebbi, nem olyan rossz. Mondjuk ez a hátsó szárny, ez nagyon cukin van kitalálva, egyem a szívüket. És visszatértünk a Buragóhoz, Lando Norris, szintén a speciális festésű Silverstone-i festés, de direkt van meg ez a két McLaren, tehát itt a Piastri, meg a Norris, mert hát kinek is szurkolok, nem tudom. Tehát itt van a Norris. És az a baj, hogy ennek sem tudom hirtelen az évszámát, de Nelson Piquet, Brabham BRM BMW, vagy mi? Na, Brabham BMW, BRM nélkül, igen, az más volt. Ja, hát most ahhoz képest, hogy akkor milyen autók voltak, egész szép, mondjuk a többi nem volt ennyire ilyen egyben rakéta, egyben vasaló, de ez igen. Egész jól néz ki. Ja. Viszont ez a videó ennyi lett volna, ha tetszett, nyomj egy lájkot és iratkozz fel, találkozunk a következő videóban, sziasztok!